A különböző sportágak nagy versenyt vívnak a gyerekek kegyeiért, már óvodáskorban igyekeznek kedvet csinálni a kicsiknek az általuk alkalmazott mozgásformákhoz. Az ovifocit már korábban elindító ovifoci alapítvány, a Magyar Kézilabda Szövetség, valamint a korábbi 152-szeres válogatott Tóth Tímea az év elején indította el az ovikézi programot, amely a megyében elsőként Kisvárdán mutatkozott be. Nagyon friss a történet, mert hogy 10-akárhány óvodában voltam eddig, a cél az az 50 óvoda meglátogatása június elejéig, tehát a tavasz az elég erős lesz, és megyek az ország minden területére, és a cél az az, hogy megismertessük a szivacslabdát, mivel hogy óvodásokról beszélünk, labdás játékok vannak, fogójátékok, szerencsére az a tapasztalat, hogy az óvónők nagyon is tisztában vannak ezzel, és nagyon erőteljesen alkalmazzák az óvodában, és szeretetik meg már a gyerekeket a labdával. A Kisvárdai KC szakmai igazgatója szerint fontos, hogy lépésről lépésre haladva képezzék azokat a gyerekeket, akik kedvet kapnak a sportákhoz. Óvaintek mindenkit, hogy itt bejön az óvodába a gyerek, és a végtermék rögtön egy válogatott kézilabdás. Tehát inkább azt fogjuk majd mi itt képviselni, hogy melyik korosztályban melyek azok a képességek, amelyek fejleszthetők. De úgy gondolom, hogy nem állunk ettől távol. Én is meglepődve láttam, hogy az óvónők azok abszolút napra kész felkészültek. Már a nagyon kicsi korú gyerekek, 2,5 éveseknek labdát adnak a kezükbe, tudnak velük bánni, elkezdenek alapvető képességeket fejleszteni, és ezt kell végigvinni, ehhez kell egy szakos felkészültség a rendszerbe nálunk, ami nekünk is kihívást jelent szakmailag, de úgy gondolom, hogy fel fogjuk tudni építeni. A kisvárdai rendezvényen több mint 50 óvodás vett szivacslabdát a kezébe. A program vezetője elmondta, hogy a következő hetekben több megyebeli intézményt is meglátogatnak majd.